Szép napot kívánok! Ebben a videóban több oldalas dokumentummal fogunk foglalkozni. Azt szeretnénk megvalósítani, hogy a dokumentumon belül eltérő tájolású oldalak legyenek, tehát az első oldal legyen álló, a második az fekvő, a harmadik meg megint álló. Ezt először is szakasztörésekkel be kell szúrni a különböző oldalakat. Elrendezésfül, töréspontok, és ott talán ilyet, hogy szakasztörés. Ez ugye azért kell, mert azért szakasztörés kell, mert eltérő tájolású oldalak csak szakaszok beiktatásával készíthetők. Ez a második oldal, és akkor beteszünk egy harmadik oldalt, az ott is van, és tulajdonképpen rögtön kész vagyunk, átjöttünk ide a második oldalra, és elrendezés, fül, tájolás, azt mondom, hogy fekvő, így van, tehát akkor ez volt az első oldalunk, ott a második oldal már fekvő, a harmadik oldal pedig megint álló.